Már így, hogy vége van a kampánynak, nem nyálas, hogyha egy kis cicát simogatok, amivel azt a szeretetet szeretném továbbadni, amit tőletek kaptunk az elmúlt időszakban. Mi nem nyávogunk így, hogyha árad tőletek az a hát megbecsülés, és az a megható szeretet és segítség, amit nyújtottatok az elmúlt hét során. Én nekem ebből az a tapasztalat, hogy nagyon sokan szükségesnek tartjátok azt a munkát, amit az Együtt elvégzett az elmúlt 4 évben. Úgyhogy én azt tudom ígérni, hogy ha túl vagyunk ezen a nehéz perióduson, miszerint összejön 150 millió forint az Együtt leköszönő elnökségi tagjainak, hogy ne a magánvagyonokból kelljen visszafizetni a kampánytámogatást, amit a Fidesz törvénye néhány hónappal ezelőtt előírt, akkor folytatjuk valamilyen módon. Ez most nem hárítanám rád a felelősséget, az elszánás és az akarat az megvan bennünk, a kérdés, hogy lehetőségünk lesz erre. Az a 111 millió 250 ezer forint a ma reggeli állás, ez mind darabra mikroadományokból jött össze, tehát több, hát vagy 9000-nél több, 10000-nél valószínűleg kevesebb utalásból és egyénileg bedobott pénzből jött össze, ami egyszerűen felemelő, tényleg. Tehát nem volt ilyen a magyar történelem során, hogy politikai célra ilyen összegű adomány érkezzen be ennyire szerte ágazó szereplőktől, mert gyakorlatilag minden párt támogatója közül volt, aki utalt, ezt sokan jelzik a levelekben és hozzászólásokban, illetve a közlemény rovatban az utalásnál. Tehát ezért nagyon-nagyon hálásak vagyunk, és ez megerősít minket abban, hogy jó úton jártunk morálisan, emberileg, még ha politikailag ennek nem is volt eredménye. Az ugyanakkor meggyőződésünk, és mi így politizáltunk, hogy akkor lesz szép világ és jó világ Magyarországon, hogyha az erkölcsi győzelem az egyet jelent a politikai győzelemmel, hogyha nem arra törekszik az ember, hogy kiszorítson másokat, hanem az önérdeke vezérli, hanem a közösség érdeke, amiért ő egyébként felelősséget szeretne vállalni, vagy amit képviselni szeretne. Tehát, hogy akkor lesz jó világ, úgyhogy ilyen értelemben mi azt a politikai kultúrát szeretnénk meghonosítani, amit mi magunk, saját magunk elvégeztünk. Mondhatnám, hogy önfeláldozó módon, és ez a valóságban be is teljesedett, tehát ilyen értelemben, anyagi értelemben egy pillanatra áldozattá váltunk, de most úgy tűnik, hogy a te segítségeddel, a ti segítségetekkel, az ország segítségével az áldozatból ki tudunk jönni, és folytatni tudjuk ezt a munkát. Tehát nagyon szépen köszönöm még egyszer ezt, ezt csak nektek köszönhetjük. Ha a videó mellé kattint az a szövegbe, ott megtalálod a számlaszámot, vagy számlaszámokat, amire várjuk az utalásokat. Ugye azt tudni kell, hogy egy embertől egy évben egy másik ember 150 ezer forint alatt fogadhat el támogatást adómentesen. Ezért ha esetleg ennél többel tudsz támogatni minket, akkor több számlaszámra utald. Ha nem utalnál egyáltalán, akkor személyesen a Pozsonyi út 5-be, a Láng TK-ba be tudod vinni, ott van egy doboz, és ott bedobhatod az adományodat, támogatásodat ebbe a dobozba. Ha PayPal-on szeretnél, akkor a megadott e-mail címre juhikap@gmail.com-ra tudsz adományokat vagy támogatásokat eljutatni, és ezért nagyon hálásak vagyunk. Úgy azt látnod kell, hogy az, hogy egy hét alatt összejött 111 millió forint, ez felemelő, azt viszont kell tudni mellé, hogy a maradék 39 milliónak az előteremtése lesz az igazán nehéz. Ebből következően az óriási segítség, ha ezt a videót továbbosztod, ha a kommentekbe berakod a számlaszámunkat, hogy hova várjuk az utalásokat, mert sokan vannak, akik ezeket nehezebben kezelik az internetet, Facebookot, és nem találják a számlaszámot. A külső felületeken terjeszted az igét, ha saját közösségedben rábeszélsz embereket, hogyha elmondod, hogy bizony érdemes, mert akkor lesz miből folytatnunk. Úgyhogy nagyon-nagyon köszönjük neked, mi itt vagyunk, kitartunk, bízunk benne, hogy eredménye is lesz, és hát egyszer csak eljön az ország, amiben mi hiszünk, hogy az igazság győz, milyen népmeséken nevelkedtünk bizony, ahol Döbrögi 3-szor kapja vissza, és ma van egy Döbrögi az országon, akinek még 3-szor vissza kell kapnia azt, amit elkövet az országgal. Úgyhogy nagyon köszönjük, hogy ebben támogatsz minket. Szia!